Bella burgerét belehelyeztük az etető tálkájába, mert hogy most mostan fel bent, és nem szeretnék újra. Kéred? Ugye? Kéred. Hát adjuk neki oda. Na, zsemle teteje elfogyott. Most jön a marhahúsi. Ó, ez finom. Ott egy kis uborka meg paradicsomrész. Ezért ilyenkor az is el szokott fogyni, de majd lehet, hogy most leemeli. Nem, a paradicsom már lecsúszott. Nem, mégse. Na hát közben pisil is egyet. Azt nem videózom le, de jön vissza. Igen, azt is edd meg szépen. Ja, ez egy sajt volt. Most jön a tükörtojás. Emeld ki. Emeld ki. Úgy. Ups. Ez volt a tükörtojás, és van még egy réteg sajt és zsemle. Ennyi volt a hamburger. 3 perc, és közben még egy pisilés is belefért. Kérek egy pacsit. Mellecska! Adj egy pacsit. Ül. Nincs már benne több szívem. Adj egy pacsit. Finom volt? Még keresed a végét? Nincs több.